Kedves testvéreim! Nagy-nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Isten hozta a Zöböl környéki magyarságot az 1848. március 15-i Magyar Forradalom és Szabadságharc emlékére szervezett ünnepi előadásra. Az előadás a zászlóknak a behozatalával fog kezdődni. Kérünk mindenkit, hogy legyen szíves és álljon fel. Kedves testvéreim, maradjunk állva, és meg szeretném kérni most nagy tiszteletű német Maurus atyát, a Vucaj Priory Magyar Katolikus Missziónak a lelkészét, hogy mondja el a kezdőimát. Kérlek, atyám. Mindenható Istenünk, minden jónak teremtője és adományozója. A te szent nevedben gyülekezünk ezen emlékezésünk napján, itt a csendes óceán partján, mint magyar hazánk gyermekei, hogy hazánktól távol is megünnepeljük történelmünk egyik legszentebb pillanatát. Hozzád emeljük szívünket és kulcsoljuk imára kezünket, hogy alázattal és gyermeki bizalommal kérjük oltalmadat és áldásodat nemzetünkre. Emlékezésünk napján jóságos szeretetedbe ajánljuk magyar testvéreinket, akik 1848-ban a Szent Szabadságért vívott küzdelemben életüket áldozták a haza oltárán, népünk boldogabb, szebb jövőjéért. Add meg nekik az örök élet jutalmát, és emléküket megillető örök tiszteletet. Ne engedd, hogy kiöntött vérük és áldozatuk emléke elhomályosodjon a magyar szívekben. Oltalmazd és védelmezd hatalmas pártfogásoddal hazánkat. Óvd minden testi és lelki megpróbáltatástól magyar népünket. Különösen történelmünk ezen nehéz és megpróbáló napjaiban, amikor keresztény fennmaradásunkért vívja a harcot a szekuláris liberalizmus bástyáival szemben. Jöjj segítségünkre, hogy népünket ne a széthúzás szelleme uralja, hanem a te törvényeidnek a tiszteletben tartása és az egymás iránti szeretet. Add, hogy a te pártfogó szeretetedben bízva tudjon újjászületni. Mennyei atyánk, kérünk, lobbantsd lángra a világ minden részén élő 15 millió magyar ember szívében a haza iránti szeretet tüzét,
hogy a hit, remény és szeretet Krisztusi útját járva együtt építsük nemzetünk szebb, boldogabb jövőjét. Ezt kérjük, mindenható irgalmas Istenünk, a te fiad, megváltó Jézus Krisztusunk szent nevében. Amen. Szólítél, visszatérni előtte helyetekre. Lépés, indulj! Kérem, tessenek helyet foglalni. Az ünnepi megemlékezésünk következő pontja. A Kossuth Lajos azt üzente nótát zongorán előadja Velinszky Márton. Marci, gyere! Marci, nagyon ügyes voltál, köszönjük szépen. A következő napirendi pont, az az ünnepi beszéd. Tiszteltel kérem Mészáros Eleonóra konzult, tudományos és technikai szakdiplomatát, hogy mondja el ünnepi beszédét. Tisztelt ünneplő közösség, tisztelt hölgyeim és uraim! Március 15-e Magyarország nemzeti ünnepe, az 1848-49-es forradalom és szabadságharc kezdetének, a modern, parlamentális Magyarország megszületésének napja. Azonban nem azért ünneplik magyarok milliói szerte a világban ezt a jeles napot, mert azt a rendszerváltás után az országgyűlés a Magyar Köztársaság állami ünnepéről szóló 1991. évi 8. törvénnyel hivatalos nemzeti ünnepé nyilvánította, és Magyarország alaptörvénye a nemzeti ünnepek közé sorolja. A magyarok szívében ez az ünnep sokkal többet jelent puszta jogszabályoknál. 1848. március 15. a forradalom és szabadságharc kezdete. 1848. április 11. áprilisi törvények. 1848. szeptember 29. Pákozdi csata. 1849. április 14. függetlenségi nyilatkozat. 1849. augusztus 13. fegyverletétel világosnál. 1849. október 6. aradi vértanúk. 1867. kiegyezés. Csak néhány példa az ünnephez kötődő fontos dátumok sorából, amely minden magyar ember szívében egyfajta közös tudatként él. Történelmünk, a magyar történelem évszámai, mind meg annyi kopjafa, de egyben élő emlékeztető is a nemzet tudatában. Támpontok, amelyekben a nemzet kapaszkodhat.
A közösséghez tartozók érezhetik, honnan jönnek, jöttek, hová tartoznak, és talán még azt is, hogy hová tartanak. Márciusi ifjak, 12 pont, Nemzeti Dal, Petőfi, Jókai, Vasvári, Irinyi, Pilvax Kávéház, Táncsics, Kossuth, Sajtószabadság, Bécs. Mindannyi támpont, kapaszkodó, amelyeket kiváló emberek tettei fűznek össze a magyar történelem kiemelkedő időszakává, és válnak egyben a nemzet, és valamennyi magyar tudatában meghatározóvá. Büszkeség tölti el a magyar ember szívét, ha rágondol, és legbelül mindannyian érezhetjük magyarságunk lényegét, és hogy magyarnak lenni csak úgy önmagáért is jó. Minden ünnephez kötődnek megkérdőjelezhetetlen jelképek is. Március 15 esetében ilyen a kokárda. A nemzeti színű szalagrózsa, amelyet más szokásoktól eltérően Petőfi Sándor, Jókai Mór és a többiek nem a kalapjukra, hanem a szívük fölé tűztek, ahogyan ezt tesszük ma is. Apró kézmozdulat, amely nem is tudná jobban kifejezni, hogy a nemzet sorsa nem a rációhoz, hanem a szívekhez kötődik. Tisztelt ünneplő közösség! Március 15-e nemzeti ünnepünk, nemzeti identitásunk egyik alapköve. 1848 fordulópont a magyar nemzet sorsában, választóvonal múlt és jelen között. Szakítás az elnyomással, összefogás, hogy a magyar szabadság ne csak álom legyen. Ha meg akarjuk érteni az ünnepet, ha a szívünk fölé tűzött kokárdában is rejlő büszkeséget értelemmel is meg akarjuk tölteni, akkor feladatunk, hogy az akkori folyamatok egészét megvizsgáljuk. Ahogy már akkor és most is természetes, az ember természeti állapota a szabadság. És ez a szabadság feltételezi a testvériséget, hiszen az emberek csak együtt lehetnek szabadok. A közösségek csak együtt és nem egymás ellenében lehetnek szabadok. Jó példa a közösségre Petőfi Sándor, Kossuth Lajos, Széchenyi István és Batthyány Lajos. Olyan kevés dologban értettek egyet, és oly sok mindenről gondolkodtak máshogy, hogy felsorolni is nehéz volna. Azonban a szabadságharc megmutatta, hogy van olyan eszme, amely ilyen nagy személyeket, gondolkodókat is egységbe tömörít. Ez nem más, mint a szabadság szeretete, az elnyomás elutasítása. A nemzet szabadságáért vívott harc felülírta az összes vitás kérdést. A szabadság a testvériség mellett azonban feltételezi az egyenlőséget is. Az egyenlő elbírálást, a törvény előtti egyenlőséget, az egyenlő esélyt a szabad élethez, és mindezek előfeltétele az emberi méltóság szentsége. Nem hiába voltak ezek a 18. és 19. század szabadságharcainak alapeszméi, azonban ezek az értékek, szabadság, egyenlőség, testvériség semmit sem veszítettek időszerűségükből. Ma is világító toronyként magasodnak és mutatnak utat népek, nemzetek előtt. Szeretném megragadni az alkalmat és köszönetemet kifejezni a San Franciscó-i öböl környékén élő magyarság számos tagjának, hogy itt ilyen mértékű testvériségnek, nemzeti összefogásnak lehetünk tanúi az élet számos területén. Legyen szó a magyar kultúra, a magyar nyelv ápolásáról, ennek a templomnak a megvételéről, de akár a tudományos és innovációs szféra párbeszédéről. Ez az összefogás biztosíthatja a nemzetünk, a magyar nemzet szabadságát és fennmaradását. A Landerer és Heckenasz nyomdában kiadott kiáltvány szövege így kezdődik. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. A világító torony árnyékában én sem kívánhatok mást, mint hogy legyen béke, szabadság és egyetértés. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kedves Nóri, tisztelt konzulasszony, köszönjük nagyon szépen az ünnepi beszédet. Kormorán a költő visszatér darabját előadja Egyedi Attila, Fischer Judit és Szabó Gergő.
Köszönjük szépen Juditnak, Attilának és Gergőnek. Petőfi Sándor Föltámadott a tenger című versét Egyed Zoltán szavalja. Föltámadott a tenger, a népek tengere. Ijesztve eget, földet, szilaj hullámokat vett rémítő ereje. Látjátok-e táncot? Halljátok-e zenét? Akik még nem tudtátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Rengés üvölt a tenger, hánykódnak a hajók, süllyednek a pokorra, az árbóc és vitorla megtörve tép felóg. Tombolt ki, te özönvíz, tombolt ki magadat, mutasd mélységes medred, s dobáld a felegekbe bőszült ajtékodat. Jegyezd vele az égbe örök tanulságul, ha bár fölül a gálya,
s alul a víznek árja, azért a víz az Úr. Köszönjük szépen Zoltánnak. Most egy érdekességet fogunk meghallgatni. Tárogaton még tudomásom szerint nem játszottak számunkra. A Rákóczi nótát és a Csinom Palkó nótát tárogaton előadja Balogh Endre zenetanár. Köszönjük szépen Balogh Endrének. A következő egy tánc lesz, egy kalotaszegi táncot fogunk megtekinteni. Előadja Dajka Ildka és Varga Péter.
Petőfi Sándor nemzeti dal című költeményét a cserkészek fogják elszavalni. Kökény Simona, Vesztergombi Aliz és Zita, Vega Olivér és Liliana. Petőfi Sándor, nemzeti dal. Talpra magyar, hí a haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok, ez a kérdés, válaszadok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, káhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. Magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kart, és mi mégis láncot hordunk. Ide veled, régi kardunk, a magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, amit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hasiáink tomborulnak, és unokáink leborulnak. Zsáró imádság mellett elmondják szent neveinket. Magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Köszönjük szépen a cserkészeknek. A következő egy összeállítás lesz. Pataki Ildikó összeállítása. Idézetek Petőfi Sándor naplójából. Részletek Petőfi Sándor naplójából. Évek óta csak nem kirekesztőleges olvasmányom, reggeli, és esti imádságom, mindennapi kenyerem a francia forradalmak története, melyben az emberiség második megváltója a szabadság hirdeti igéit. Minden szavát, minden betűjét szívembe véstem, és ott benn a holdbetűk megelevenedtek, és tomboltak, őrjöngtek bennem. Így vártam a jövendőt, vártam-e pillanatot, nem csak reméltem, de bizton hittem, hogy el fog jönni. Magamba zárkóztam, mint elzárkózik tornyába a csillagász, s a földről az égbe vetettem szemeimet a jövőbe. Egyszerre leszakadt az ég a földre, jelenné lett a jövendő, a forradalom kitört Olaszországban. A forradalom Olaszország után kitört Párizsban, Lajos Fülöpöt elűzték Franciaországból. A forradalom lángja becsapott Németországban, egyre tovább harapódzott, végre Bécset is felgyújtotta, és mi folyvás lelkesedtünk ugyan, de nem mozdultunk. Az országgyűlés igen szépen beszélt, de a beszéd bármilyen szép, csak beszéd, és nem tett. Pesten március 14-én az ellenzéki körgyűlés tartott, mely szokás szerint eredménytelenül oszlott szét. Én nem voltam jelen az ellenzéki körgyűlésén, akkor este Jókai mondta el eredményét, vagyis eredménytelenségét. Hallatára magam is elkeseredtem, de el nem csüggettem. Az én nagy részét ébren töltöttem feleségemmel együtt, bátor, lelkesítő, imádott kis feleségemmel együtt, ki mindig buzdítólag áll gondolataim, terveim előtt, mint a hadsereg előtt a magasra emelt zászló. Azon tanácskoztunk, mit kell tenni. Logikailag a forradalom első lépése és egyszer, mint fő kötelessége szabaddá tenni a sajtót. Azt fogjuk tenni. Holnap ki kell vívnunk a sajtószabadságot, és ha lelövöldöznek, Isten neki, ki várhat ennél szebb halált. E gondolatokkal aludtam el. Március 15. Korán reggel az ifja kávéházába siettem. Az úton Vasvári Pállal találkoztam, mondtam neki, hogy menjen Jókaihoz, s ott várjanak meg együtt engemet. A márciusi ifjak Jókai lakásán találkoztak, ahol Petőfi Sándor, Vasvári Pál, Jókai Mór, Bujovszki Gyula proklamációt fogadtak el. Lelkesedéssel és sors iránti bizalommal bentünk vissza a kávéházban, mely már tele volt ifjakkal. Jókai a proklamációt olvasta fel, én a nemzeti dalomat szavaltam el. Mind a kettő riadó tetszéssel fogadtatott. A kávéházban azon határoztuk, hogy sorra járjuk az egyetemi ifjúságot. Először az orvosokhoz mentünk. Szakadt az eső, amint az utcára léptünk, és az egész késő estig tartott, de a lelkesedés olyan, mint a körögvíz, görögtűz. A víz nem oltja el. Az orvosi egyetem udvarában ismét felolvasta Jókai a proklamációt, és én elmondtam a nemzeti dalt. Innen a mérnökökhöz,
Ezután a jogászokhoz vonult a számban és lelkesedésben egyaránt percenként növekvő sereg. Most menjünk a cenzorokhoz, és vele írassuk alá a proklamációt és a nemzeti dalt, kiáltotta valaki. A cenzorhoz nem megyünk, feleltem. Nem ismerünk többé cenzort. El egyenesen a nyomdába. Mindjárt beleegyeztek és követtek. Landerer nyomdája legközelebb volt hozzánk, oda mentünk. A 12 pontot és a nemzeti dalt rögtön nyomni kezdték, ez alatt kint lelkesítő beszédeket tartottak. Délfelé elkészültek a nyomtatványok, s ezrenként osztottuk szét a nép között, mely azokat részeg örömmel kapkodta. Délután 3 órára gyűlést hirdettünk a múzeum terére, s a sokaság eloszlott. Később a szakadó eső dacára mindegy 10 000 ember gyűlt össze a múzeum elé, honnan a közhatározat szerint a városházára mentünk. A tanácsterem megnyílt, a polgármester aláírta 12 pontot, és az alant álló sokaságnak az ablakból lemutatta. Budára! Budára! Nyittassék meg Táncsis börtönét! Budára! Ezek voltak a nép leginkább, a legtöbbször hallható kiáltásai. Végre válaszmány nevezett ki Budára meendő, és a helytartó tanácsot felszólítandó, hogy a cenzúrát rögtön eltörölje. Táncsicsot szabadon bocsássa, s a katonaságnak rendeletet adjon, miszerint ügyeinkbe szín alatt be ne avatkozzék. A válaszmány legalább 20 000 ember kíséretében fölment Budára a helytartó tanácshoz, s előadta kívánalmait. A nagy méltóságú helytartó tanács sápat vala, és reszkedni méltóztatott, és 5 percnyi tanácskozás után mindenbe beleegyezett. A katonaságnak kiadatott a tétlenség iránt a rendelet, a cenzúra eltöröltetett. Táncsis börtön ajtaja megnyílt. A rab írót diadallal hozta át a tömentelen sokaság Pestre. Ez volt március 15-e. Eredményei olyanok, melyek e napot örökre emlékezetessé teszik a magyar történelemben. Ha tudnám, hogy a hazánknak nem lesz szüksége rám, szívemben mártanám kardomat, és úgy írnám le haldokolva, piros véremmel e szavakat, hogy itt álljanak a piros betűk, mint a szabadság hajnalsugarai. Ma született a magyar szabadság, mert ma esett le a sajtóról a bilincs. Üdvözlégy, szent szabadság! Először is én üdvözöllek, ki imádkoztam és küzdöttem éretted. Üdvözöllek oly magas örömmel, amilyen mély volt fájdalmam, midőn nélkülöztünk téged. Köszönjük szépen Ildikónak az összeállítását. Most pedig hallgassuk meg a forradalom 12 pontját. Mit kíván a magyar nemzet? Landerer nyomdája előtt már valamennyi írótársunkat mind együtt találtuk, elcsatlakoztak hozzánk a Nemzeti Színház tagjai is. Esős, sáros idő volt, a közönség ernyőket tartott kalapjai fölé. Ej, uraim, kiálték a közönségre. Lehet, hogy egy óra múlva golyók hullanak ránk eső helyett. Hát akkor elfutunk-e? És arra minden esernyő eltűnt a fejek fölül. De eltűntek még a kalapok is abban a pillanatban, a bidon Irinyi, az első példányát a nemzeti követelésnek felmutatá e szóval. Íme a szabad sajtó legelső nyomtatványa. A nyomtatógépet elsőnek ragadta meg Irinyi, a második nyomás Petőfi, a harmadikat én tettem vele, hogyha merénylet szerencsétlenül üt ki, minket érjen a csapás, ne az ártatlan nyomdai személyzetet. Így lett kinyomtatva Magyarországon a szabad sajtónak legelső terméke. Kedves honfitársaim, szeretett testvéreim! Megfogalmazódott a nép akarata 12 pontban. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkénti országgyűlést Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereget. Közös teherviselést. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdszéket. Nemzeti bankot. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra,
magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státuszfoglyok bocsátassanak szabadon. Uniót Erdéllyel. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Köszönjük szépen a felolvasóknak. A Repülj madár és az én rácsos kapom dalt előadja Fischer Judit, zongorán kíséri Bodnár Zsuzsa. Köszönjük szépen, Judit és Zsuzsi. Most pedig egy táncot fogunk megtekinteni. Az Eszterlánc Magyar Népi Együttes adja elő számunkra a Vajdaszent Iványi táncot.
Köszönjük szépen az Eszterláncnak. Most pedig egy másik összeállítást fogunk meghallgatni. Pápa Évának az összeállítását, tények, amiket nem tudtál március 15-ről. Kedves vendégek! Első alkalommal 2018-ban szerkesztettem ezt az érdekességek és kevésbé ismert sorozatomat az 1848-as magyar forradalom és szabadságharc történelméről. Most szeretném folytatni, hiszen az akkori események számos kisebb, ám jelentős és érdekes mozzanatok együtteséből alakították ki a történelmi fordulatot. Iskolai tanulmányunk során sok-sok mindent megtanultunk erről a forradalmi időszakról, mégis akadnak olyan érdekességek, amelyeket a történelemkönyv nem említett. Ha 1848. március 15-e kerül szóba, akkor Petőfi Sándor, Nemzeti Dal, a Pilvax kávézó, kokárda, a cenzúra és a 12 pont jut az eszünkbe. Azonban számos, kevésbé ismert vagy meglepő esemény is történt azon a napon, és az azt követő időszakban, amelyek érdekes betekintést nyújtanak ebbe a történelmi fordulópontba. Íme néhány kevésbé ismert tény és esemény. A Batthyány kormány. Az első felelős magyar kormány, amelyet 1848. március 17-én hoztak létre, kevesebb mint két nappal a forradalom kitörése után. Ezen belül kevesen tudják, hogy a kormány összetétele mennyire sokszínű volt, beleértve liberálisokat, konzervatívokat és radikálisokat, ami azt jelzi, hogy a forradalom idején milyen széles társadalmi összefogás jött létre. Pesti srácok. A forradalom kitörésekor a fiatal diákok és értelmiségiek, akik aktívan részt vettek a tüntetésben és a forradalmi események szervezésében, központi szerepet játszottak. Azonban kevésbé ismert, hogy ezek a fiatalok nem csak Pesten, hanem az ország más városaiban is szerveződtek, és jelentős, óriási hatással voltak a forradalmi események terjedésére. Itt említem meg a forradalomban a vidéken élők és a nemzetiségek szerepét. A forradalom nem csak Pesten zajlott, vidéken is tüntetések, gyűlések és összecsapások robbantak ki. A forradalom igazi, nemzeti mozgalommá vált. Fontos szerepet játszottak a helyi nemesek, papok és tanítók a forradalom terjesztésében. És ez nem csak a magyarok forradalma volt. A magyarok mellett más nemzetiségek is részt vettek, mint a románok, szerbek, horvátok és szlovákok. A vezetők igyekeztek bevonni a nemzetiségeket a forradalomba, és ígéretet tettek a nemzetiségi jogok tiszteletben tartására. Ehhez az időhöz kötődnek a nyelvi reformok. Az 1848-as forradalom idején hatalmas hangsúlyt fektettek a magyar nyelv használatának előmozdítására és a nyelvpolitikai reformokra. Ez nem csak a hivatalos dokumentumok és törvényhozás jelvében mutatkozott meg, hanem az oktatás és a közélet más területén is. Az ilyen reformok célja a nemzeti identitás megőrisítése és a magyar nyelv státuszának emelése volt. Az első magyar bélyeg a helytartó tanácsi bélyeg. Az 1848-as forradalom utáni hónapokban jelent meg az első magyar bélyeg, amit gyakran helytartó tanácsi bélyegnek neveznek, utalva arra, hogy a helytartó tanács dokumentumok hitelesítésére szolgált. Ez a bélyeg nem csak postai használatra született, hanem a magyar államiság egyik korai szimbólumaként is funkcionált, amely az önállóság és a nemzeti identitás új korszakát jelképezte. A nők szerepe. A forradalom és a szabadságharc idején a nők szerepe gyakran háttérbe szorult a történetírásban. A nők nem csak a forradalmi események szemlélői voltak, hanem ők is aktívan részt vettek az eseményekben. Jelentős szerepet játszottak a forradalmi sajtóban, sokan közülük tüntettek,
kokárdát osztottak, sebesülteket ápoltak, sőt, még fegyvert is ragadtak. A forradalom humorral sem volt mentes. A forradalom forrongó légkörében még a humornak is volt helye. A forradalmárok gúnyos verseket, dalokat és karikatúrákat készítettek a Habsburgokról. A humor segített enyhíteni a feszültséget és összekovácsolni a forradalmárokat. Névtelen hősök. A forradalomnak rengeteg névtelen hőse volt, akiknek a neve nem maradt fent a történelemben. Ezek a hétköznapi emberek bátor tetteikkel járultak hozzá a forradalom sikeréhez. Tüntettek, kokárdát osztogattak, sebesülteket ápoltak, és élelmet vittek a forradalmároknak. A forradalom és a sajtó az első pesti újság kiadása. A forradalom idején a sajtó fontos szerepet játszott a forradalmi események terjesztésében és a forradalmi eszmék propagálásában. Számos forradalmi újság és röpirat jelent meg, amelyek híreket, cikkeket és verseket közöltek a forradalomról. Az 1848-as forradalom alatt megjelent első újság, a Pesti Hírlap kiadása szintén egy kevésbé ismert, de fontos esemény volt. Ezt az újságot Landerer és Heckenaskom nyomdájában nyomtatták, és jelentős szerepet játszott a forradalmi események és eszmék terjesztésében. A forradalom és a művészet. A forradalom ihlette a művészeket. A forradalom ihlette a művészeket is. Számos festmény, szobor, vers és zene született a forradalom eseményeiről. A művészek igyekeztek megörökíteni a forradalom hősiességét és áldozatvállalását. A 48-as események politikai célzatú ábrázolását egyedül az allegória műfaj vállalta fel néha nyíltan, máskor burkoltan, hol egyszerűbb, hol bonyolultabb jelképrendszert alkalmazva. A forradalmi allegória sajátos formáját képviseli egy ismeretlen festőtől származó Magyar zászló és címer 1848-ból című festménye. A portréfestészetben feltűnnek a forradalom és szabadságharc jeles személyiségeit és névtelen hőseit ábrázoló arcképek, csoportképek. A forradalomnak nem csak pozitív következményei voltak. A forradalom leverése súlyos következménnyel járt. Sokakat bebörtönöztek, kivégeztek vagy száműztek. A Habsburgok megtorlása kemény volt, és Magyarország elvesztette önállóságát. A további adatok erről tanúskodnak. Forradalom napján Pest lakossága körülbelül 120 ezer fő volt. A 12 pontot körülbelül 10 ezer ember írta alá a Nemzeti Múzeumnál. A forradalom leverése után körülbelül 1500 embert végeztek ki. A forradalom idején a magyar hadsereg létszáma körülbelül 20 ezer fő volt. A forradalom leverése után körülbelül 40 ezer embert börtönöztek be. A forradalom és szabadságharc 150. évfordulója alkalmából 1998-ban Budapesten a millenniumi föld alatti vasútvonalat, azaz M4-es vonalat átadták. Ezek az események és talán kevésbé ismert tények rávilágítanak a forradalom sokszínűségére és a különböző társadalmi csoportok részvételére. Az 1848. március 15-i események nem csupán politikai változásokat indítottak el, hanem mély társadalmi mozgásokat is, amely hosszú távon alakították Magyarország történelmét. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen Pápa Évának az összeállítását. Most pedig egy verset fogunk meghallgatni, Túrmezei Erzsébet, a Magyar Fa című versét szavalja Szabó Éva.
Túrmezei Erzsébet. A magyar fa. Ha egy fára ragyog a nap fénye, hogy ne lenne életre reménye? Meleg a fény, fakad a rügy tőle, zöld levélke bújik ki belőle. Sok kis virág, fehér kelyhű, tiszta, a kék égre úgy mosolyog vissza, s ha lehullik minden virága, gyümölcsöktől hajlik a faága. Ha egy fára ragyog a nap fénye, hogy ne lenne életre reménye? Miért látom hát kopáron a fámat, az én szegény, szomorú hazámat? Hiszen Isten kegyelmének napja, sugarát rá bőséggel hullatja. Miért mered hát csupaszon az ága? Miért nem fakad rügye és virága? Kis rügyecskék, ti talán tudjátok, hivogatón, ha letekint rátok, talán ti nem engedtek szavának, kis rügyei a nagy magyar fának. Tavaszt csak a nap melege adhat. Tavaszt csak az Úr Jézust fakaszhat. De hogy a fa virágba boruljon, kis rügyecske kell, hogy kiviruljon. Engedjen a napfény melegének, megváltója nagy szeretetének. Rügy szívecske, nyílj meg valahára, meleg árad le a magyar fára, az Úr Jézus kegyelmének fénye, hogy ne lenne életre reménye. Kedves Éva, maradj itt. Van egy meglepetésem, többé-kevésbé. Azt mindnyájan tudjuk, hogy ugye Magyarországon március 15-én adják ki a díjakat, és gondoltam, hogy mi is kiadjuk a helyi díjunkat, amit az Éva igazán megérdemel. És ez egy jó alkalom, mert a közösség itt van együtt, ezen a gyönyörű új helyen, és mindenkit még egyszer szeretettel gratulálok, aki ezt elintézte. Ez egy csodálatos esemény. Tehát Éva, a magyar közösség nevében mi köszönjük és gratulálunk az Early Múzeumban végzett nagyon sikeres munkádat. Az elmúlt néhány évben csodálatos eseményeket, kiállításokat, koncerteket szerveztél, olyan változatos rendezvénysorozatot hoztál rétre, amely sok látogatót vonzott a múzeumba, időset, fiatalt. Sőt, még olyanok is jártak ott, én tudom személyesen, akik még soha nem is voltak Magyarországon. Tehát ez annyit jelent, hogy a múzeum működik. És elértük a célunkat, és te elérted a célodat. Az Early Múzeum igazából a magyar közösség központja lett egy pár év alatt. Early Ilona és Elvira, azt hiszem, hogy itt vannak. Ilona itt van. A két hölgy nagy lelkű adományát, egy gyönyörű családi házat adtak, és te egy gyönyörű Early Múzeumot csináltál belőle. És ezt te csak te tudtad csinálni. Úgyhogy kedves Éva, szeretettel adom te neked azt, hát ezt a Certificate of Appreciation. Kedves Éva, nagyon nagy megtiszteltetés, maradj mellettem, kérlek. Én, ha izgulok, is tudok beszélni, úgyhogy leírtam néhány gondolatot. Engedjétek meg, hogy felolvassam őket, jobb lesz nektek, mert az tényleg akkor csak néhány gondolat lesz. A kultúra és a nemzet szolgálatában végzett munka számomra sem csupán tevékenység,
hanem egy mélyen gyökerező hivatás. Egy sors, amelyet mi mindnyájan magunkra vállalunk. Mint ahogy a folyók lassan, de biztosan formálják a tájat, úgy alakítjuk mi is a körülöttünk lévő világot minden egyes cselekedetünkkel, minden egyes szavunkkal. Teszem a dolgom a kultúráért, a nemzetért, ez a sorsom. E szavak mögött sokkal több rejlik, nem pusztán a feladatok elvégzése. Ez egy elkötelezettség, egy ígéret, hogy mindent megteszünk annak érdekében, hogy örökségünket megőrizzük, ápoljuk és főként továbbadjuk. Ez a küldetés nem ismer határokat. A művészet, az irodalom, a történelem és legfőképpen a hit, a hagyományok ápolása által teremtünk valami maradandót remélhetően, ami túlmutat a jelenünkön. Ez a sors, mi mind tudjuk, nem mindig könnyű. Sokszor találkozunk akadályokkal, kihívásokkal, amelyek bizony próbára teszik elszántságunkat. De amikor a nehézségeken túljutva látjuk, hogy a munkánk mennyi gyümölcsöt hoz, megértjük, hogy minden erőfeszítés megérte. A kultúra és a nemzet szolgálatában állva hidakat építünk, múlt, jelen és jövő között. Biztosítva, hogy a következő generációk, akik itt ülnek, ott állnak hátul, kiszolgáltak bennünket ma is. Megismerhessék és értékelhessék azt a gazdagságot, amelyet őseink hagytak ránk. Ezért, amikor azt mondom, teszem a dolgom a kultúráért, a nemzetért, ez a sorsom, valójában arról beszélek, hogy a legnagyobb kincset, amit ember adhat és kap, a tudást, a hagyományt, az értékeket tovább kell adnunk. Ez egy örök ciklus, amelyben mi mindannyian részt veszünk, és amely minden egyes hozzájárulásunkkal egyre gazdagabbá válik. Így ez az igen megtisztelő díj, figyelmesség, elismerés nem csak az enyém, hanem mindnyájunké. Köszönöm szépen. Köszönjük. Köszönjük szépen Évának a szavalatot és a szép gondolatokat, és gratulálunk még egyszer a díjhoz. Most pedig tisztelt ünneplő közösség, elérkeztünk megemlékezésünk fénypontjához. Szeredi Krisztina és Leblanc Győző operaénekesek műsorát fogjuk megtekinteni. Fogadjuk őket nagy-nagy szeretettel, egy nagy-nagy tapsal. Szép jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök, illetve köszöntünk mindenkit. Nagyon boldogok vagyunk, hogy a mai nap folyamán itt lehetünk önök előtt, és énekelhetünk önöknek. Február 8-ától járjuk Amerikát egy 2 hónapos turné keretén belül. 3 hétig voltunk Floridában, utána átmentünk Phoenixbe, Arizonába, majd New York, New Jersey következett, és most pedig itt vagyunk Kaliforniában, San Franciscóban. Hölgyeim és uraim, így lett teljessé a turnénk, úgy érzem. Szívünk minden szeretetével és melegével jöttünk önökhöz, és nagyon szépen köszönjük a meghívást Pataki Ildikónak, illetve Magyari Köpe Gábornak. És úgy gondolom, hogy a legszebb dalokat elhoztuk ide. Nekünk alapjában véve egy nagyon vidám, szórakoztató műsorunk van itt Amerikában is, de ma a legméltóság teljesebb és a legszebb magyar zenét hoztuk el önöknek, amihez nagyon-nagyon jó szórakozást kívánunk. És drága hölgyeim és uraim, szeretném, hogy egy nagyon picit más lenne ezután a műsor, ugyanis ne csak hallgassanak bennünket, hanem énekeljenek is velünk. Volna kedvük? Hát nem hallok semmit, kérek szépen. Na, még egyszer, volna kedvük velünk énekelni? Nagyon szépen köszönjük. Ha Petőfi Sándor itt lenne, biztos vagyok vele benne, hogy ő is énekelne velünk. És akkor természetesen a forradalom és szabadságharc szemléletében fog szólni a műsorunk. Bartók Béla elindult valahonnan, és megérkezett valahová. Mi is elindultunk Magyarországról, és megérkeztünk ide, San Franciscóba.
És jöjjön egy népdal, aminek az a címe, és kérek szépen mindenkit, hogy ne fogja magát vissza, és jó hangosan énekeljen velem. Elindultunk szép hazámból, híres kis Magyarországból. Ki az, aki ismeri, tegye fel a kezét. Természetesen majdnem mindenki, indulhat is a zene. Szépen köszönöm, hogy velem énekeltek, és akkor most egy olyan népdal következik, akit szintén természetesen mindenki ismer, a jó lovas katonának de jól vagyon dolga úgy, mint az összes magyarnak itt San Franciscóban és környékén. Indulhat is a zene. A jó lovas katonának de jól vagyon dolga, eszik, iszik a sátorban, semmire sincs gondja. Hely, élet, begyüngy, élet, ennél szebb sem lehet. Csak az gyűjön katonának, aki ilyet szeret. Hangosan! Hely, élet, ennél szebb sem lehet. Csak az gyűjön katonának, aki ilyet szeret. Karikáját megforgatja, úgy megyen dolgára. Csillog, villog a mezőben, virágszál módjára. Hely, élet, begyöngy, élet, ennél szebb sem lehet. Csak az gyűjjön katonának, aki ilyet szeret. Mindenki! Hely, élet, begyöngy, élet, ennél szebb sem lehet. Csak az gyűjjön katonának, aki ilyet szeret. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Most pedig fogadják szeretettel drága kollégámat, aki 30 évig volt a Magyar Állami Operaház tagja, Löblan Győző operaénekes. Kezit csókolom, szeretettel köszöntöm én is Önöket, és boldogan vagyok itt 2005 után, 19 évvel később, ismét San Franciscóban. Engedjék meg, hogy egy olyan gyönyörű áriát énekeljek, aminek olyan szerencsés voltam, hogy a főszerepét is elénekeltem.
Fogadják szeretettel bánybán hazám hazámát. Mit számított ki vangolós sírjel át, ha pörgetek bennem lehív felélék illatát. Az ember szív is úgy bolyog, hogy árván egyensúlyt, úgy tévig itt az orkán, mint az önvár írvelő. Csak egy nagy érzés hogy szent a láb is nincsen, szebb léted megmaradt. Most mind a kettő orvos szabály, vigyítem rendkelem. Az emboink a szemfelén, kevészt megtűrhetem. Kedves vendégek, a következő dal eredeti szerzője Vas Albert. Az a Vas Albert, aki ugye mindnyájan tudjuk, hogy Amerikába kényszerült kivándorolni. 1991-ben a következő levéllel fordult a Magyar Köztársaság elé. A levélben ez állt. Uraim, 84 éves vagyok, magyarnak születtem. Szeretnék hazalátogatni Magyarországra, nem mint román, és nem mint amerikai állampolgár. Kérését a Magyar Köztársaság elutasította. A dal mégis világsikert ért el, sőt, Bartók Béla is ezt a dalt dolgozta fel Koncerto című művében. Lehet, hogy valaki már kitalálta, ha nem, elárulom a címét. Szép vagy, gyönyörű vagy, Magyarország. És kérem a refrénjét énekeljék velem. Hol szőke sellő, lenge szellő játszik a tisztán, ott él egy nép, legendák nép, ott az én hazám, hol hősi vártán őrzi álmát ő Csaba vezér, ki csillagoknak ég. Thank you.
kedves kaliforniai magyarok, velem énekeljük együtt, mindenki itt a teremben. Szép vagy, gyönyörű vagy Magyarország, gyönyörűbb, mint a nagy világ. Ha zeng a zene szó, látom ragyogó, és hölgyeim és uraim, maradjunk is ebben a szellemben. Engem úgy szoktak otthon hívni, hogy a Nagy Magyarország primadonnája. És induljunk el most Nagy Magyarországra, és Nagy Magyarországon keresztül folyt bizonyos történelmi, földrajzi valami. Ha a magyar címert így a tükörfordításban a tenyerünkbe tesszük, és észrevesszük azt, hogy a bal oldalán van 4 ezüst sáv. Önök szerint mit szimbolizálhat ez a 4 ezüst sáv? Egy dal is született erről. Így van, köszönöm. A 4 folyót. Na, melyik volt ez a legendás 4 folyó? Jó hangosan bemondhatjuk. Duna, Tisza, Dráva és a Száva. Így van, nagyon szépen köszönöm, ki is találtuk, jó gyorsan. És most akkor következzék az a dal, amivel én a világon szétszóródott magyarokat szoktam összefogni. A címe Ott, ahol zúg az a 4 folyó. Fogadják nagy-nagy szeretettel. Tüzek gyúlnak, vakít a fény, ragyog a világ. Dombok ormain érik már a bor, s valamennyi vén akácban megy a szoncsokor. Zöld arany a mázsit sejnek, ég az a sató, csendes éjjel halkan sír a tárogató. És kedves magyar barátaim, aki ismeri a szövegét, énekelje velem, aki csak a dallamát, az dúdolja. Az a lényeg, hogy együtt énekeljük azt, hogy ott, ahol zúg az a 4 folyó, ott, ahol szenvedni jó, drága vér, ezred évről mond mesét a szél.
Még egyszer, bátran, csak most vagyunk itt, holnap már nem tudjuk ezt együtt énekelni. Egyként velem mindenki, aki ismeri. Ott, ahol zúg az a négy folyó, ez az. Ott, ahol szenvedni jó. Köszönöm, most pedig fogadják ismét a színpadon Leblanc Győző. Kocsó Pongrácz Rákóczi megtérése. Népszerű, ismert szám. Karmester hölgy, szele.
mikrofonom, most szól, igen. Kedves vendégek, a következő dal előtt nem szeretnék semmit mondani, csak annyit. Magyarország. Induljon is a zene. Mindannyian ismerni fogjuk biztos. Van egy ország, ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bűség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország, hiszek az álmomban egy életen áll. Magyarország, te vagy a szívembe írva, Magyarország, te vagy a bízva, Magyarország, hát te vezess most engem, és amit meg kell tennem, segítsd. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rá. Van egy ország, ahol álmomban jártam, Magyarország, ahol az arcodban láttam a magam arcát. Gyere is egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, milliók áldása szállt. Gyere is egyszer végre, amikor új nap ébred, te várj. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, milliók áldása szálljon rád. És aki ismeri, Magyarország, idegen földön, ha járok, Magyarország, velem az út is megfordul haza hozzád. Hát te vezess most engem, és amit meg kell tennem, segítsd. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, én csak az életem bízom rád. Velem az ősök kérnek, engedd, hogy benned éljek tovább. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság, milliók áldása szálljon rád. Velem az ősök kérnek, engedd, hogy benned éljek tovább. Magyarország, milliók áldása szálljon rád. Milliók áldása szálljon rád. Így legyen, ahogy a dal befejeződött. Drága hölgyeim és uraim, nem szeretnénk sokáig húzni az időt. Műsorunk legvége fog majd következni lassan-lassan.
Nagyon-nagyon jól érezzük magunkat itt önöknél. Süt a nap, fantasztikus a táj, fantasztikusak az emberek. És el kell áruljam magamról, hogy én felvidéki származású vagyok. Szlovákiában születtem, és 1997 óta élek Magyarországon. Ott van a bázis, és onnan járunk Győzővel most turnézni. Tavaly egy 3 hónapos ausztráliai turnén vettünk részt. Sok városban megfordultunk, a kinti magyaroknak énekeltünk. És ezt a dalt, ezt mindenhol elénekeltem, és itt is szeretném. És aki ismeri, nagyon kérem, mindenki énekelje velem. A címe Nélküled. És akkor gyerünk, fiatalok, idősebbek, még idősebbek, aki ismeri, énekelje velem. Csak most, csak itt, és csak ma, és csak veletek. Odahaza jó érzés énekelni ezt a dalt. Itt még jobb. Sokkal-sokkal jobb. Más érzés. Mint a villám téptem magányos fenyő, mint a vizét vesztett patak, mint az odébb rúgott kő. Amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hal a nagy világ. Mint porba hullott mag, mi többén nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk mi is nélküled. S bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg bírből valók vagyunk. Hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk, mi egy bírből valók vagyunk. Mi egy bírből valók vagyunk. Utoljára, mi egy bírből nagyon-nagyon szépen köszönöm, most pedig szeretném színpadra szólítani kollégámat, Löblan Győzőt. Én meg szeretném, ha velem énekelni most egy duettet, jó? Jó. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Honfoglalás, fogadják szeretettel. Mm.
szó, mielőtt menni kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj rám, ez a föld a tiéd, ha elmész vissza már. Nézd rám és lásd, csillagokra lépsz, nézd rám. Tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény. Tudod jól, hogy hova mész, de végül hazatérsz. Száj és ólyom szárnyán, három hegyen túl. Száj, én várok rád, ahol véget ér az út. Úgy kell, hogy te is kért, nem indultál. Hiába az a hely, ahol élsz, világnak világa. Az égig érő fának, ha nem nő újra ága, úgy él, hogy te legyél. És kezeket a magasba! Szeretettel búcsúzik önöktől, Szeredi Krisztina! És Leblanc Győző! Ide máskor is jövő. Vigyázz virág balról! Hát ilyen kedves közönségtől egy ráadás nélkül nem tudunk el búcsúzni. Úgyhogy ha még van egy pici idejük, induljon a következő. Szeressük egymást, gyerekek, mert mindennek ez az üzenete. És együtt, jó Gábor? Mindenki. Maurusz atya? Mindenki. Jó? Nagyon-nagyon köszönjük, hogy itt lehettünk, és nagyon kellemes emlékekkel fogunk hazautazni.
Még megyünk Los Angelesbe, Ontárióba, és utána április már. Szeressük egymást, gyerekek, a szívba legszebb nincs. Ennél szebb szó, hogy szeretet, a nagy világok nincs. Az élet úgy is tova áll, a sír magához áll. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért már. Élet egy színes álmodás, mely egyszer véget ér. A sír lesz a végső állomás, a szív pihenni ér. Álmodjunk eddig szépeken, hisz úgysem tart sokát. A gyorsan elszálló éveken tegyük mi boldoggá. És mindenki! Szeressük egymást, gyerekek, a szív a legszebb nincs. Ennél szebb szó, hogy szeretet, a nagy világon nincs. Az élet úgy is tovaszáll, a sír magához áll. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért kár. És most tessenek jól megköszörülni a torkukat, mert önök jönnek nélkülünk! Szeressük! Ez az! Ennél szebb szó, hogy jó hangosan! Az élet úgy is tovaszáll, a sír magához áll. Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért kár. Az élet úgy is tovaszáll, a sír magához áll. De majd csak 100 év múlva! Szeressük egymást, gyerekek, hisz minden percért kár, hisz minden percért kár. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük szépen Szeredi Krisztinának és Leblanc Győzőnek ezt a szép előadást. Kérem, ne felejtsék, hogy a művészeknek a tiszteletdíját most az ünnepi megemlékezés végén önkéntes adományokból gyűjtjük össze. És lassan a megemlékezésünk végéhez értünk. Kérek mindenkit, hogy csendesedjünk el, álljunk fel, és meg szeretném kérni Máté atyát, Máté Lévi atyát, hogy mondja el számunkra a záróimádságot. Könyörögünk! Mindenható Isten, mindenek teremtője és békénk forrása, kérjük, áld meg magyar népünket, hogy patronusunk Szent István király nyomdokain haladva ápoljuk és gyakoroljuk azokat az értékeket, amelyekre nemzetünk épült, a hitet, a szabadságot, az igazságosságot, a szeretetet
és a békét. Szilárdan hiszük, hogy Te vagy Uram, minden ez erények életűje. Te vagy az, akinek kegyelme lehetővé teszi számunkra, hogy ezeket az erényeket gyakorlatba is átültessük. Ezért kérjük az irgalmasság és a béke ajándékait számunkra és az egész világ számára, akinek napjainkban annyira szüksége van ezekre az ajándékokra. Jézus nevében imádkozunk, amen, amen. Éljen a magyar! Köszönöm szépen, Gábor! Csendesedjünk el, nemzeti imádságunkat énekeljük zárásképpen. Kedves testvéreim, ezzel az ünnepi megemlékezésünk véget ért, de még nem ért véget a nap. Úgyhogy aki szeretne esetleg egy kis kávét elfogyasztani, még nem tudom, hogy maradt-e még sütemény, amit meg lehet vásárolni a cserkészek számára,
az kérem fogyasszon, érezze jól magát, lehet a művészekkel beszélgetni, és kérem ne felejtsék azt, hogy a tiszteletdíjukat majd gyűjtsük össze. A bejáratnak a két oldalán lesz majd egy-egy tányér letéve, és kérem gondoljanak rájuk is. Köszönjük szépen!